Ez, amit most fogok nektek ma mutatni, ez csak az első lépés abból a sorozatból, amit fognak csinálni. A működési elvét ennek az új projektnek, ami most elindul, hát egy rettenetesen bonyolult dolgot tettek össze itt a cég, és pedig egyszerű, mint a fajék. Látjátok ezt az ábrát? 1+2 pozíció. 3-as mátrix. Ugye ismerős ez az alap reziduálba, ott is ugyanúgy a Kemp 1-es ugyanevel a felállásban működik. Egyetlen egy dologban különbözik, hogy ezt a rendszert nem te kell felépítened a saját munkatársaiddal, és nem új emberekkel. Ami a fontos, hogy nem kell új embereket hozni. A meglévő személyek, akik bent vannak a rendszerben, azok, akik már regisztráltak, akik aktívak, inaktívak, teljesen mindegy, hogy ki, még akár akkor is, hogyha netán 2 helyen van regisztrálva, mert éppen az egyik struktúrában nem találta meg a számításait, átregisztrált egy új helyre, új e-mail címmel, új azonosítóval, mindkét pozíciójával tud vásárolni ide pozíciót. Miért lesz ez jó? Ugyanis globálisan töltődik ez a rendszer. Nem csak a te üzleted, hanem bárki, aki a világon vásárol ide pozíciót, az bekerül ebbe a rendszerbe, és azok a pozíciók valakit fognak segíteni. Mindig éppen az aktuális sorban. Ugyanis fentről lefele és balról jobbra automatikusan töltődnek a pozíciók. Nem lesz olyan, hogy lehessen foglalni helyet, nem lesz olyan, hogy én lefoglalom magamnak a fizetős pozíciókat, nincs. Ilyen nincs benne, minden automatikusan fog működni. Hogy működik a Matrix? Nagyon egyszerűen, ugye, mint látjátok, $20 egy pozíció. Amikor az első személy vagy pozíció bekerül alád, mert lényegtelen, hogy hány pozíciód van, ugyanúgy, mint az alap Matrixban, vehetsz 1-et, 2-t, 5-öt, 10-et, ki mennyit akar. Abban a pillanatban, amikor az első pozíció bekerül alád, akkor te kerestél $15, $5 megy a fejlesztésre. $15 azonnal ott van a pénztárcádban. Mi történik, amikor a második pozíció is bekerül a rendszerbe alád, teljesen mindegy, hogy kié az a pozíció. Hoppá! Itt egy picit sok minden történt. Lehet, hogy nem tudtátok követni. Na, elmondom, hogy mi történik. Abban a pillanatban, amikor a második pozíció bekerül te alád, akkor te fogsz kapni egy klón pozíciót. Automatikusan nem kell neked vele foglalkozni, nem kell te újra vásárolod a pozíciót, te kapsz automatikusan a te nevedre egy új klón pozíciót, amit a rendszer természetesen a soron következő pozícióra fogja elhelyezni. Amint mondtam, fentről lefelé, balról jobbra. Mi történt azzal, hogy ide került egy pozíció? Az a személy, aki alá, az 1-es adott esetben az 1-es alá bekerült egy pozíció, ő mit csinált? Keresett $15 vele. A te klónod neki keresett $15, ugyanúgy $5 a fejlesztésre. Amikor a következő pozíció, úgymond a 3-as számú játékos bekerül a rendszerbe, akkor az történik, hogy az 1-esnek is fejleszt egy klónt, amit ugyanúgy letesz a rendszerbe következő pozícióra, ugye, mert balról jobbra tölti. Értelemszerűen utána a következő pozíció, ugye egy teljesen más mátrixba fog bekerülni. Ez ugyanazt a feladatot látja el, $15 keres vele a 2-es, $5 a fejlesztésnek. Nagyon egyszerű. És ez ugyanígy megy tovább. Amikor a 4-es pozíció bekerül a rendszerbe, akkor a 2-esnek fog generálni egy klónt, látjátok ide, ugyanúgy az $15 generál a fölötte levő pozíciónak, $5 a rendszernek. Innentől kezdve ez a pozíció az 1-es, ez az 1-es, ez a 2-es befejezte a pályafutását, 2 pozíció bekerült alá, megkapta a jutalékot, megkapta a klónt maga után, amit automatikusan lejegyzett a rendszer. Most figyeljetek egy picit.
egyszer vásárolsz meg egy pozíciót, amikor kifut és klónt kapsz, a klón ugyanúgy kifut, ő is generál jutalékot újra $15, és újra generál klónt, ami megint tovább megy, és minden pozíció ahányszor kifut, annyiszor fogja generálni a $15, és annyiszor indul újra. Szerintem nem rossz. Ezt a rendszert bárki, még egyszer mondom, bárki, aki benne van már a reziduálban, tud vásárolni pozíciókat. Későbbiekben is lehet vásárolni pozíciókat, most érdemes az elején, mert most sokkal hamarabb fognak kifutni a pozíciók. Ez igaz, hogy egy idő után szélesedni fog a rendszer, ez teljesen normális és logikus, abszolút, viszont világviszonylatban kapjuk a pozíciókat, nem csak Magyarországról, nem csak egy csapatból, nem csak a saját üzletedből, hanem lényegében az egész világról kapod a pozíciókat, és kerülnek be a rendszerbe.